Ez a második üres lakásokért menet. Kinéztünk olyan területeket, ahol rengeteg elsősorban önkormányzati üres lakás van. Ott megterveztük ugye az útvonalat, és ilyen csinadratás menet volt. És tulajdonképpen azt akartuk elérni, hogy amit az 5 ilyen megállóhelyen megfogalmaztunk, hogy vannak lehetőségek szerintünk, amit az állam nem használ ki. Sem az önkormányzat, sem a kormány, sem a tulajdonos, de még tulajdonképpen még a rászoruló se igazán. Megálltunk ez a Magdolna utca 10/B és a 10/8. Itt mind a két házban vannak üres lakások befalazva. Nem éri meg a régi lepukkant házakat felújítani, toldozgatni, fordozgatni, inkább bontsuk le és építsük helyett újakat. A felújítás olcsóbb, mint a bontás vagy az építés. A jó példa erre a szociális építőtábor programja. Ennek a lényeg, hogy a rossz állapotban lévő házakat felújítják a lakók bevonásával, és beszámítják a munkájukat a lakbérről. Ezek a lakások jogosan állnak üresen, nem? Jogszerűen, éppen jogszerűen, de sokszor évekig állnak üresen ezek a házak, míg el nem kezdődik a javítás vagy a bontás. Erre az időre nyugodtan, meghatározott időre szóló bérleti szerződést lehetne kötni azokkal a lakókkal, akik már úgyis benne laknak. Hát olyan bérrel, ami minimális, vagy épp a rezsire elég, ahelyett, hogy a üres lakás plusz pénzért még őriztetnék is őket. Akkor ez a megállók a Dalkó utca 9-15. Hát itt egy hajléktalan szálló előtt vagyunk, ehhez nem is fűzek hozzá semmit. Budapesten a tömegszállók férőhelyei a krízis időszakban, amikor meg vannak telve, amíg akkor is körülbelül 4000 ember él a köztéren, tehát egyszerűen nincs elég férőhely. A másik az, hogy én magam is tapasztaltam, hogy tömegszállón nem kellemes élni, olykor embertelen. Mint ahogy például vannak olyanok, ahol 200 ember van egy légtérben. Ahelyett, hogy ezeket a tömegszállókat növelnék, ahelyett lakhatási támogatással normális lakhatást kellene biztosítani minden embernek. Na persze, de ha járna ingyen lakás, én sem fizetném a törlesztő részletemet. Ahhoz, hogy tulajdonképpen tudjunk nyugodtan élni, dolgozni, családot alapítani, megfelelő lakhatás kell. És nem ingyen lakásokat akarunk. Nagyon sok lakás üresen áll, azért, mert nagyon rossz állapotban vannak. A tulajdonosoknak nincs pénzük, hogy felújítsák. Eladni viszont nem tudják, meg nem akarják, mert a jövőben ez nagyon jó befektetés lesz. Hogyha az önkormányzat létrehoz egy kezelési rendszert, amiben nem veszi el a magánember tulajdonát, viszont amíg nem használja, addig átveszi kezelésre, és szociális alapon kiadja rászorulóknak. Egy másik megoldás lehet, hogyha a magántulajdonos átmeneti szerződést, használati szerződést köt egy szervezettel esetleg, aki azt utána rászorulóknak tovább használja lakhatásra, és így ebben az esetben azok, akik a lakást vagy az épületet használják, csak használati díjat fizetnek, illetve csak rezsit, így ők is jól járnak, és a magántulajdonos is. A harmadik megoldás a magántulajdonú üres lakásokra egy olyan kedvezményes hitelkeret lehetne, amit felvehetnek a tulajdonosok, hogy felújítsák a lakásukat, és viszont amíg vissza nem fizetik a hitelt az államnak, addig szociális alapon ki tudják adni. Mindezek a megoldások arra jók, hogy a magántulajdonos a pénzéhez jut, és a lakásban pedig közben emberek laknak. Az országnak nincs megfelelő lakáspolitikája ezekre az üres lakásokra, és az önkormányzatoknak meg nem érdeke az, hogy ezekben a lakásokban lakjanak, hanem inkább több millió forintokat fizetnek azért, hogy üresen tartják ezeket a lakásokat.
Lényegében a lakhatáshoz való jog, ami nagyon fontos, hogy amiért küzdünk, az emberi jogokért, mind a köztéren, mind az intézményben élő hajléktalan emberek emberi jogaiért, és azért, hogy saját maguk is tudják védeni az érdekeiket az élet bármely területén. Abban különbözünk a többi hasonló célokat maga elé tűző szervezettől, hogy szóval olyan értelemben nem adunk, hogy most minden nap adunk vajaskenyeret, vagy meleg kaját, vagy ruhát. Nem mondom, néha-néha előfordul, de nem ez a jellemző, hanem az, hogy megpróbáljuk, hogy mindenki úgy tulajdonképpen saját magának akar segíteni, mert abban szeretnénk segíteni, hogy ezt ne egyedül tegye.